Valamikor szép tüzes napok voltak, most enyhe és derűs fénnyel ragyognak. Ilyen nap volt az, melynek fordulója ibolyáit ma szívünkbe szórja. 1848. március 15-ére emlékezve a magyar emberek kokárdát tűztek a ruhájukra. És az épületeken is magyar zászlót lengett a szél. Minden településen megemlékeznek az 1848-as, 49-es forradalom és szabadságharc kiemelkedő hőseiről, megkoszorúzzák a 48-as emlékműveket, szobrokat. Március, Petőfi hónap, a süt a nap, a fú a szél, ő ragyog itt a napsütésben, a szél szavában ő beszél, s a égzengéssel, villámfénnyel ránk tör a tavaszi vihar, mintha a külszobában harsolna a nemzeti dal. Nincs március Petőfi nélkül, e kettő egy, 100 éve már. Az ő szemével látjuk, hogy hamadárkkal bokorra száll, fülével halljuk rebbenését, és azt is, mikor egy bőszfolyam vagy egy rabdék láncát letépte, a szabadság felé rohan. Nincs március Petőfi nélkül, ő költötte e hónapot, s olyanná lett, mint amilyennek az ő lantyán fogantatott. Eszmékkel terhes, forradalmi tettekre érett, lángoló dala úgy szállt a nép szívébe, s úgy gyújtott, mint egy lángfolyó. Évvel ezelőtt történő eseményeket csak elképzelni tudjuk Petőfi Sándor naplója alapján. Utazzunk vissza gondolatba a 19. század Pestjére. Macskaköves utcák, ódonházak, konflisok és egy maroknyi lelkes fiatal. Ők forgatták meg a történelem kerekét olyan sebességgel, amire senki gondolni sem mer. 1848. márciusában a pesti Férvaskályházban találkoztak azok a fiatal írók, költők, jogászok, egyetemisták, akiket azóta márciusi ifjak néven emlegetünk. Petőfi Sándor, Vaspári Pál, Irényi József itt hirdették eszméket. Egész Európa mozog. Egy vonat veszi egész Európát, hogy a létező állapot tovább nem maradhat. Párizsban forradalom tört ki február 23-án, és a nép kikiáltotta a köztársaságot. A pillanat, melyet élünk, komolyabb teendőkre szólít fel bennünket. Európa minden népe halad és boldogul. Haladunk és boldogulnunk kell nekünk is. Az országgyűlés is végre határozott tettekre szánta el magát. Kossuth március 15-én délelőtt hajóval utazott Pozsonyból Pécsbe, hogy az elfogadott törvényjavaslatokat a független magyar kormány és az alkotmány létrehozása királlyal aláírassa. Uraim, a pozsonyi ifjság küldötte vagyok. Most jöttem a hajóval. Tegnap Pécsben is kitört a forradalom. Metternich megbukott. A nép barikádokat emel és fegyverkezik. Íme a forradalom förgetege már itt zúg a közeli szomszédba. És mi tétovázunk? Nem, cselekedni fogunk. Petőfinek igaza van, nem tétovázhatunk tovább. A tömeg elvár. Nekünk kell megadni ezt a jelet. Az egyetemi ifjúságot kell először felkeresnünk. Ha ők csatlakoznak hozzánk, senki nem állíthat meg bennünket. Úgy van! Helyes! Menjünk az egyetemekhez! Reggel fél 9 tájban egy csoport fiatalember indul sietősen, rendezetlen menetben a közeli egyetem felé. Arcukba havas esőt vert a szél. Hányan voltak? 40-en? 80-an? Nem tudjuk pontosan. Annyi biztos, hogy kevesen. Elenyésző szám a 100 000-es városban. Barátaim, Bécsben forradalom van. Európa forró. Ne várjunk tétlenül. Vívjuk ki nemzeti függetlenségünket. Csatlakozzatok hozzánk. Az egyetemek fiataljai mind csatlakoztak a menethez. Landerer és Hekkenek nyomdájához már közel 2000 érkeztek, hogy cenzúra nélkül nyomtassák ki a magyar nép követeléseit, az Irényi József által megfogalmazott 12 pontot, valamint lelkesítő költeményét, a nemzeti dalt.
nyomdatot és a nemzeti dalt. Addig türelem idekünk. Azért jöttünk, hogy a két kéziratot kinyomtassuk. De uraim, a nyomtatás az a szerint engedélyezésséget. Ha nincs engedély, nem kezdhetjük el a munkát. Mi adjuk az engedélyt a forradalmi ifjúság. Uraim, mindennek megvan a rendje és módja. Én egyszerű karos ember vagyok, nyomdász. Ha önök azt mondják nekem, hogy ezt a nyomdát a nép nevében lefoglalják, akkor én... Milyen? Egy sajtógépet a nép nevében lefoglalunk, és követeljük kéziratunk kinyomtatását. Az erőszaknak nem állhatok el. Jókai Mór naplójából. Landerer nyomdája előtt már valamennyi írótársunkat mindegyütt találtunk, és csatlakoztak hozzánk a Nemzeti Színház tagjai is. Esős, sáros idő volt. A közönség esernyőket tartott kalapjai fölé. Ej, uraim! Kiálték a közönségre. Lehet, hogy egy óra múlva golyók fognak ránk hullani esőhelyen. Hát akkor elfutunk-e? És azzal minden esernyő eltűnt a fejek fölül. De eltűntek még a kalapok is abban a pillanatban, amidőn Irényi az első példányát a nemzeti követelésnek felmutatá e szóban. Íme a szabad sajtó legelső példánya. Így lett kinyomtatva Magyarországon a szabad sajtónak legelső terméke. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés. Kívánjuk a sajtószabadságot, a cenzúra eltörlését. Felelős minisztériumot Budapesten. Évenkénti országgyűlés Pesten. Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Nemzeti őrsereget. Közös teherviselést, képviseletet egyenlőség alapján. Az úrbéri viszonyok megszüntetését. Esküdtséggel! Nemzeti bankot! A katonaság esküdjék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat nem vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státuszfoglyok bocsátassanak szabadon. Unió, vagyis Magyarországnak Erdélye való egyesítése. Március 15-e délelőtt fél 12-re nagy időszak következett be a magyarok történetében. Íme a sajtószabadság első példánya. Akármi szabadsága fog is lenni egykor a magyarnak, az a dicsőség mindig megmarad, hogy a legnevezetesebbet, a sajtószabadságot magunk vívtuk ki. Kelj föl a bárgyak kőpárnáiról beteg, meghibbant gondolat. Kiáll fel érzés, mennyögér, elfolytott, vérzés színvalak. Ó, jöjjetek ti láncra vert rabok! Lássátok a boldog dicső napot, s a honra, mert soká tűrt veletek, derűt, vigaszt és áldást hozzatok. Délután 3 órára gyűlést hirdettünk, és a sokaság eloszlott. A szakadó eső dacára mintegy 10 000 ember gyűlt össze a múzeum elé. A forradalmi menet következő állomása a pesti városháza volt. A tömeg már elég volt a hatalom kisebb központjának megoldoltatására. Betódultak a tanácsterembe élén az ifjakkal. Már 15 000-en voltak. Hogy ne írta volna alá a városi tanács vagyonos polgárok óvatos testülete a 12 pontot? Hogy ne csatlakozott volna minden követeléshez? Budára! Budára! A hajtótó tanácshoz! Nyitassuk ki Táncsis börtönét! Kerestünk még a földön téged egyetlen egy igaz istenséget.
Te vagy örök, a többi, mint bálvány, melleroskad egy ideig állván. A várost estére kivilágították, és a színházban ingyen előadást tartottak. A bánván lett kitűzve. A közönségnek nem volt türelme végighallgatni. Nekik a tarka magyar kellett. Halljuk Egressy